Képviselőtársaim, minket jobbikos képviselőket sokszor csak úgy szoktak hívni, hogy az EU-szkeptikusok, és ebben valójában igazat is mondnak, EU-szkeptikusok vagyunk, de az nem azt jelenti, hogy az európai tagállamoknak az együttműködését ne támogatnánk. Egyértelmű az, hogy ellenezzük az Európai Egyesült Államok elvét és támogatjuk a nemzetek Európáját, de a szabványosítás az tipikusan egy olyan téma, amiben egyet tudunk érteni, amit támogatni tudunk, mert mindig csak azt mondják, hogy mi csak tiltakozunk, mindenre azt mondjuk, hogy nem, nem, nem. Hát itt egy olyan téma, a szabványosítás, amelyet mi is szeretnénk előmozdítani, és támogatjuk, illetve arra is kérném minden tagállamot, hogy a szabványosítást támogassa, illetve a képviselőtársaimat pedig, hogy ezt a jelentést, Kožušník úrnak a jelentését támogassák. Ebben egyet tudunk érteni egyelőre. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Ευχαριστώ πολύ. Έχω δύο ακόμα μιλητές. Πρώτα η κυρία Μπασέσκου για 1 λεπτό.